Nézzük az eredményt. Teljesen átsült. Szuper. Wow, wow. Oké. Természetesen bármilyen körettel lehet fogyasztani. Nagyon finom. De jó. Érzik rajta a citrom. Természetesen a só, a picit a paprika, és a rozmaring, ugyanúgy petrezselyem, tehát gyönyörűen átsült. Tehát a pisztának egy baja van, hogy sok benne a szálka, de én nagyon szeretem. Oké. Köszönöm a figyelmet, találkozunk a legközelebbi receptnél. Kérlek, ne felejts el feliratkozni, hogyha még nem iratkoztál volna fel, és köszönöm a figyelmet. Sziasztok, kedves gasztronómák! A mai videóban forellét, azaz pisztrángot fogok megtisztítani, majd meg fogom sütni. Rozmaringgal fogom megtölteni, petrezselyemmel, citromot fogok rátenni és sót, de nézzük először a tisztítást. Hát ugye hát vannak rajta ezek a kis pikkelyek, amiktől meg szeretném szabadítani, mert igazából hát ezt én szeretem a halnak a bőrét, és nem szeretném ezeket a pikkelyeket megenni. Tehát szépen lassan lekapargatom, és akkor utána meg fogom mosni. Elég sok ilyen picike kis pikkely van rajta. Már végülis konyhakésznek vettem, de ez a konyhakész az nálam nem azt jelenti, hogy rajta vannak a pikkelyek. Úgyhogy így szépen, és majd serpenyőbe, illetve grillezni fogom, miután megtisztítottam, de szerintem nem húzom ezzel az időt, még a másik felét is megcsinálom, meg itt eltakarítok, jelentkezek utána. Na, akkor szépen megtisztítottam, és mielőtt sütni fogom, szépen beírdalom. Nem túl közeli vágásokat ejtek. Úgy. A másik felét is gyorsabban átsül, meg jobban bele tud a só is. Na jó, ez a kés, ez nem a legfrankóbb most ehhez, na mindegy. Tehát a lényeg, hogy akkor most ezt lisztet és paprikát keverek össze, és ebbe fogom beleforgatni a halat, és közben már elkezdtem melegíteni a vajat és az olajat, és ebbe beleforgatom. Így. Ez így jó, hogy tapadjon rá a liszt. Remélhetőleg kap egy nagyon szép színt. Sózom. Direkt a sót kívülre teszem. Így. És akkor belül is sózom. És akkor belőle pedig teszek rozmaringot, petrezselymet, nagyon nehéz mutatni, és citromkarikákat, így, és akkor ezzel együtt fogom így
sütni. Jó, sózom. Fogpiszkálóval összetűztem, hogy ne hulljon ki belőle, amivel megtöltöttem. És akkor szépen itt a grillen megsütöm. És akkor már elkezdett sülni. Elnézünk, hogy áll. Így, ilyen színe van az első felének. Nem túl gyorsan sütöm, mert megég akkor. Lassú hőmérsékleten, illetve vagy alacsonyabb hőmérsékleten, körülbelül ilyen tempóban sütöm. Hát egy 8-10 perc biztos kell neki. Forró zsíradékkal locsolom. Fordítottam rajta megint, tehát ezért már a második oldalát is megint meg fogom majd fordítani. Elkészült, és akkor most tálolás következik. És akkor ilyen lett. Nézzük az eredményt. Teljesen átsült. Szuper. Wow, wow. Oké. Természetesen bármilyen körettel lehet fogyasztani. Nagyon finom. De jó. Érzik rajta a citrom. Természetesen a só, a picit a paprika, és a rozmaring, ugyanúgy petrezselyem, tehát gyönyörűen átsült, tehát a pisztának egy baja van, hogy csók benne a szálka, de én nagyon szeretem. Oké. Köszönöm a figyelmet, találkozunk a legközelebbi receptnél. Kérlek, ne felejts el feliratkozni, hogyha még nem iratkoztál volna fel. És köszönöm a figyelmet.